szépen dobot veszünk fel a Splitnek a dobját. Tehát a Balázs kiolítás után a részügyekbe kérem elgondolni, ezt külön fogjuk fel. Most a szólót még egyszer, aztán rá. Elég lenne egy mikrofon, és akkor jammelnénk. Te gitározol, én meg screamelek. És honnan szerzünk mikrofont? Adjatok egy mikrofont! Adjatok egy mikrofont! Ugye nem HD videózzol a kurva anyádat már, nem igaz már? Ne pánikoljál! Kapcsold ki a HD videót! Miért kell szólnom 5-ször? Mi a fasz bajod van? Magmaszírozzam a... Nem tudsz beszélni, bazd meg! Akira, várj, el kell mesélnem! Ne pánikoljál! Elmesélem, Akira, tudod mi? Akira, várjál! Egyszer mondom el, de akkor is hangosan! Nem kell többet futni! Nyugi, Akira! Figyelj, egyszer elmondom, de Akira! Várjál! Az a baj, hogy én... Jó, oké, jó. Várj, beszéljük meg a stratégiát. Ki megy be először, aki előszörbe megy, az fedezi a többieket és fölkapcsolja a villanyt. Legyen úgy, hogy egyenként és nyomd a... Dehogy nem, fölkapcsoljuk, szétlövünk mindenkit, üvöltözünk egyet, lekapcsoljuk és kirohanunk. Az a baj, hogy kezdő kommandósok vagytok. Random bűnki! Ő nem kell fel! Meg kell mutassam! Hogy kicsi tudom! Meg kell mutassam! Ennyire homokbuzi van meg. Konkrétan Kurva anyát megtoltam hátulról. Tudod miért? 5-ször lefordulát, vágod! Hihetették a győztes, hogy én vagyok a legjobb. Vágod, kurva jó vagy. 5-ször lesz nem kurva anyád. Hol? Igen? Fasz a fejére. Menjünk, nézzük meg. Pissá. Hozzuk a szar. What's up? What's up, dude? Esküszöm, hallgass meg! Miért lassulsz? Yeah.
hogy kell így lőni. Elsőször Hogy kell úgy lőni M4-essel. Most komolyan mondd meg nekem, hogy kell úgy M4-essel lőni, hogy belenézek a Gyere, csinálj sztárfotót. Na, akkor várjál. Sztárfotót így. Ez a pillanat, amikor két sörrel belépek, és így gálos, sör, igen, imádom! Oh.